Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt az új Samsung Galaxy A56, a gyártó népszerű középkategóriás modelljének újabb kiadása, ami egészen sokat változott, több szempontból is sokkal jobb lett, mint az elődje. Igaz, drágább is lett nála, 205 000 forintról indul listáron, de azért a Samsung eléggé erősen próbálja elválasztani tudásban az S szériától. Mutatom, hogy milyen lett, kezdjünk! A kicsomagolás műanyagmentes, papírletépőkkel tudjuk kinyitni a dobozt, kinyitás után egy kisebb dobozt találunk, amiben benne van a SIM-kiszedő, valamint bele van tuszkolva pár kötelező papíros, illetve a mellékelt USB-C-C kábel. Alatta van a telefon, amit én ebben az olivazöld színben vásároltam meg, de összesen 4 féle színben kapható a készülék. Érdekes módon a teló alá bedobtak még egy üzembehelyezési útmutatót is, biztos ami biztos alapon. A design változott, vékonyabb lett a telefon, mint tavaly, vékonyabbak a kijelzőkávák, de most sem egyformák minden oldalon, alul még mindig vastagabb, mint sok konkurens. Az oldalsó dudor a gomboknál megmaradt, viszont a hátlap teljesen megváltozott azzal, hogy újfajta kamerasziget dizájn kapott, most már nem különállóak a lencsék, így a külső alapján jobban elkülönül a drágább S szériához képest. Anyaghasználat terén kiemelkedően jó a kategóriájában, Gorilla Glass Victus Plus üveg került mind az elő és mind a hátlapra, és szárcsiszolt felületű alumínium a kerete. Kézben fogni, illetve az anyaghasználatot is figyelembe véve drágább telefonnak érződik, mint amilyen valójában. Ebben a szegmensben talán ez a legjobb telefon anyagok és minőségérzet terén. Van vízállósága is, IP67 minősítéssel rendelkezik, így a vízbe merüléstől sem kell félteni. A kijelzőt lecserélték, a keskenyebb kávák miatt most már 6,6 helyett 6,7 hüvelykes az átlója, de a felbontás terén ugyanúgy Full HD Plus maradt. A képfrissítés adaptív, max 120 Hz-es és a kijelző fényereje nőtt, 1000-ről 1200 nitesre nőtt a teljes kijelzőn, és 1900 nit a csúcsfényerő, ez bőven jó kint napsütésben is. A panel Always On Display támogatással is rendelkezik. Ez a megjelenítő tökéletesen jó képet biztosít, szép színekkel és kontraszttal dolgozik, bőven elegendő fényerő mellett bármit is nézzünk rajta, a képminőséggel elégedettek lehetünk. Egy dolog van, amire továbbra sem figyelnek a Samsungnál, az a szemkímélés. Este alacsony fényerőn a villódzásra fogékonyaknak nem ez lesz a legjobb kijelző. A kijelző alatt van az ujjnyomat olvasó, ami egy optikai szenzor, jól és egészen gyorsan működik, de az ultraszonikus megoldásoktól nyilván messze van. A hangzás sztereó, Dolby Atmos támogatással és tisztán szól, hangos is, nem lehet rá panasz. Nézzük a hardware-t. Új év, új Exynos chip, a 1580-as lapkát kapta meg 8 GB RAM-mal és 128 vagy 256 GB-s tárhely opcióval. Ez egy erősebb és takarékosabb, modern chip. A benchmarkok alapján erős középkategóriás számokat kapunk, bőven elegendő erő van benne a rendszer és az appok villámgyors futtatásához, és évek múlva is rendben lesz. Teljesítményben érezhetően előrelépett az A55-höz képest, 20% körüli előrelépést mértem CPU, és akár 30% fejlődést GPU terén is. Kapott egy nagyobb párakamrás hűtést is, a stressztesten kiválóan gyakorlatilag teljesítményvesztés nélkül végigmegy, eközben forró sem lesz a telefon, szóval ez egy nagyon jó kis chip. Játszani teljesen jól lehet vele, aszfaltot próbáltam, közepes beállításokkal tökéletesen futott, minden probléma lag nélkül, és egyáltalán nem hajlamos a melegedésre, de max beállításokkal azért már nem érdemes próbálkozni. Adatkapcsolat szempontjából semmi sem változott, adott a Dual SIM lehetőség, eSIM támogatás, Wi-Fi-ből a 6-os szabványt, Bluetooth-ból az 5.3-at ismeri, valamint van NFC a mobil fizetésekhez. A GPS gyors és pontos, a hívások minősége, valamint a vételi jelerősség is hibátlan volt a teszt során, viszont továbbra is virtuális a közelségérzékelője. A kijelző nem mindig sötétül el, hogyha hívás közben a füledhez emeled a telefont. Szoftver szempontjából ez az egyik legjobb telefon a kategóriájában, hogyha a pixeleket nem számoljuk ide. Már csak a szoftveres támogatás miatt is, aminek sokan fognak örülni azok, akik sokáig használják a telefonjukat, vagy akár a céges vásárlók, az eleve remek 4 éves támogatást 6 évre tolta ki a Samsung, 6 évig fog Android és biztonsági frissítéseket kapni az A56, ami remek érték, ennél csak a Pixel 9a kínál ennél többet,
7 évet. Igencsak értékelendő. A One UI 7-ről van egy külön videóm, így itt nem beszélnék nagyon a rendszerről, akit érdekel, itt fent találja. Amit azon túl tudni kell, hogy személyre szabható, gyors, stabil és átlátható, a Galaxy AI funkciók egy részét az A56-ra is kiadta a Samsung persze. Arra gondosan ügyeltek, hogy az S szériától el legyen választva, így a szerintem legjobb AI funkciót, hogy össze lehessen foglalni a cikkeket, azt itt kihagyták. Cserébe fel tudja olvasni a cikkeket, ami mondhatnám jó dolog, de magyarul nem ért, így magyar oldalakat nem tudsz vele felolvastatni. Aztán megvan a legújabb Gemini, ami a Google appokkal együtt tud dolgozni, mint például térkép, zene, naptár vagy Gmail, van karikázni és keres, vagy ki tudja elemezni a kijelzőn látottakat is. Megvannak a képszerkesztő funkciók, el lehet távolítani oda nem illő dolgokat, vagy van legjobb arc mód is, például, hogyha valaki becsukta a szemét a képen, utólag ki tudja javítani a bakit. Az AI funkciók viszont érezhetően lassabban és pontatlanabbul működnek, mint az S25 szérián. Üzemidő szempontjából egy 5000 mAh-órás telep dolgozik benne, és a chip sem túl nagy étvágyú, egy nap minden körülmények között hozható vele, de másfél nap sem okoz különösebb nehézséget. A PC már üzemidőteszten jól helytált, a középmezőnyben van. A töltés érdekes, 25-ről 45 wattra nőtt a töltési teljesítmény, ami gyorsabb, mint az S25-nél. Érdekes döntés. Vezeték nélküli töltési lehetőség viszont továbbra sincsen. A 45 wattos teljesítmény ellenére csak egy picit lett gyorsabb az A55-höz képest a töltés. A töltési időt 1 óra 10 percre mértem teljesen lemerült telefon esetén, ami közepes érték, de már semmiképpen sem nevezhető rossznak. A kamera hardwarehez a hátlapon nem nyúltak, ugyanaz a hardware, mint az A55-ben, 50 megapixeles fő, 12 megapixeles ultraszéles és egy 5 megapixeles makró személyében. Ami változott, az a képfeldolgozás, ami most már itt is AI által segített algoritmussal dolgozik. Lecserélték viszont az előlapi kamerát, a régi 32 megapixeles helyett kapott egy sokkal jobb 12 megapixeles szenzort. A kamera app az akárcsak, mint az S szériánál itt is változott, egy kézzel jobban használható, a beállítások a kijelző alsó részén is elérhetők. Nézzük a fotókat. Az elsődleges nagyon jó képeket készít a kategóriájában, remek színekkel, éles képpel, sok részlettel és szuper dinamikával dolgozik, a hátulról érkező erős napfényt is szuperül kezeli, és akkor sem romlik a képminőség, hogyha egy kicsit kevesebb fényt kap. Van kétszeres szenzorzoom is, a képminőség egy hangyányit romlik, pár finom részletet elveszít, de így is nagyon jók a képek. 4 és 10-szeres zoom is van, de a részletesség ezeknél már leromlik a nagy digitális nagyítás miatt. Az ultraszéles fotói színek és dinamika terén is nagyon erősek, részletesség terén kicsit gyengébb, mint az elsődleges, és a képek sarkain elmosódnak a textúrák. Jó fények esetén lehet vele jó képeket csinálni, de ez az ultraszéles csak átlagos ezen a szinten. Az 5 megapixeles makró pedig csak azért van rajta, hogy elmondhassák, hogy 3 kamera van a hátlapon, a makró felvételei nem túl jók. Portrézni 1 és 2-szeres nagyításban lehet, a kategóriájában jó, sőt egészen remek fotók készíthetők, remek háttérelválasztással és részletességgel. A selfie egység sokkal jobb lett, mint korábban, szuper színekkel és kiváló dinamika tartománnyal dolgozik, a napsütés sem tudja megtrükközni. Éjszaka az elsődleges továbbra is nagyon ügyes, jó képek készíthetők, jók a színek, a kontraszt és a dinamika, és a zajkezelés is elég jó. Kétszeres nagyításban már azért érezhetően több a zaj, jóval elmosodottabbak a részletek. Az ultraszéles jóval kevesebb részlettel dolgozik, és elmosodottabbak a fotók, de a színek és a dinamika teljesen rendben van, hogyha nagyon muszáj lehet használni, de éjszaka is csak átlagos, nagyjából ezt tudják a telefonok ennyiért. Érdemes az elsődlegest használni, ami tényleg elég jó éjjel is. Videózni 4K 30 képkockával lehet maximum az elsődlegessel, az ultraszélessel és az előlapi kamerával is. Az elsődleges felvételei elég jók, remek színek, dinamika és részletesség jellemzi a videókat, de zajosodás megfigyelhető. A stabilizálás is jól működik, szépen kisimítja a mozgásokat. Az ultraszéles lényegesen gyengébb, kevesebb részlettel és lényegesen több zajjal dolgozik, de amúgy az árkategóriájában egész jónak számít, és ugye 4K-s. Éjszaka az elsődleges kifejezetten ügyes, talán az egyik legjobb videós ennyi pénzért. Remek színekkel, dinamikával és részletességgel dolgozik, és a zajt is megfelelően kordában tartja. Az ultraszéles viszont teljesen gatya, elmosodott, zajos felvételek készíthetők vele, pont úgy, mint ebben az árkategóriában minden mással. Összegzem a videót. Kialakításra első osztályú ez a telefon, kiemelkedően jó anyaghasználatot, prémium érzetet ad.
A hardware kellően erős, a szoftver pedig az egyik legjobb, és AI funkciókat is kapott már, igaz limitáltan. Az üzemidő is jó, gyorsabban is tölthető már, mint tavaly, valamint a kamerás képességei a középkategóriában elég jónak számítanak. A kijelző az nem rossz, de azért vannak ennyiért jobbak is, vékonyabb kávákkal. Igazából alapvetően, mint középkategóriás telefon, elég jól sikerült, kiegyensúlyozottan jó mindenben, és a legtöbb felhasználónak tökéletes kell, hogy legyen. A listára 205 000 forint, és ezt pont úgy lőtték be, hogy ami kicsit jobb nála, kicsit többe is kerül. Gondolok itt házon belül például az S24 FE-re, ami 250 000 körül vásárolható meg hivatalos helyen. Listáron szerintem 180 000-ért lenne reális, de a készülékeket a többség úgyis szolgáltatóknál fogja megvásárolni, jóval kedvezőbb áron előfizetés mellé, szóval a listár annyira nem is releváns. Hogyha jelenleg is Galaxy A-szériás telefont használsz, A52-ről, A52s-ről, de akár A53-ról is érezhető előrelépést fogsz tapasztalni, ha váltanál A56-ra. Részemről simán ajánlható, összességében egy elég jó telefon lett a Samsung Galaxy A56. Ti mit gondoltok róla? Vennétek? Beszéljük meg a komment szekcióban. A figyelmet köszönöm szépen, ha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha érdekelnek még hasonló tech tartalmak. Köszönöm szépen még egyszer is, viszlát a következő videóban, sziasztok!